is azt a flashmobot, amit az előbb láttunk. Köszönet érte Beyer István tanár úrnak, a karmesternek, zenekarunknak, illetve az énekkar tagjainak. Talán nem utolsó sorban köszönet a dallamokért Beethovennek is. Ha a mai napra néhány ízelőtőt mondhatnék, akkor hadd kezdjem azzal, hogy mi az apácai kar itt Győrben hagyományosan úgy kerülünk megnevezésre, úgy ismernek minket, hogy tanítóképző főiskola vagy TK más néven. Nagy tisztelettel vesszük ezt, hiszen ez a mi jogelődünk, de a karunk ennél ma már sokkal nagyobb volumenű, sokkal több hallgatóval és szakkal is dolgozik. Jelenleg már több mint 12 éve egy nagy cégnek, a Nyugat-Magyarország Egyetemnek vagyunk egyik kara, ami egy 10 000 hallgatóval dolgozó nagy egyetem. Ebből mi 3000 hallgatóval veszünk részt, a legnagyobb kar vagyunk, a 9 kar közül, amely alkotja ezt a Nyugat-Magyarország Egyetemet. Idén is azt tudom mondani, hogy nincs könnyű helyzetben a magyar felsőoktatás, mindenki tudja, mi mégis ebben az évben is 650 ifjú gólyát tudtunk fölvenni az apácai karra. Ez, hogy mondjam, jobb, mint reméltük, de bízunk benne, hogy még ennél is jobb lesz a következő években. Szeretném megköszönni azt a lehetőséget az Árkád üzlethálózatnak, hogy itt lehetünk ma, ebben a kicsit durva időben odakint, hiszen a Baros útra terveztük, de azt hiszem jobban jártunk, hogy itt vagyunk ebben a gyönyörű térben. Az Agóra nevű rendezvénynek most már hagyománya lesz lassanként. Minden évben van egy ilyen nap, amikor bemutatkozunk. A kar az arcát mutatja Győr városa felé, amely a kar befogadta ebben a pörgő területében Magyarországnak, amit Aranyháromszögnek is szoktak nevezni. Reméljük, hogy méltó tagjai vagyunk mi a kar ennek a városnak, ennek a valóban élhető városnak. Ma önöket ide invitálom egy közel 2 órás programsorozatra, amely részint zajlik majd itt a színpadon, illetve arcunkat tudjuk majd bemutatni a tőlem jobb kéz felé eső különböző standokon, ahol a különböző intézetek, tanszékek mutatnak be különböző szórakoztató vagy tanulságos programokat. És ha már ez a reklám helye, hát ha valaki kedvet kap, hadd mondjam azt is, hogy a karunk ettől az évtől új képzést indított, sakkoktatókat is képezünk, levelezőn is és nappalin is, és ezért a mai napon egy sakk ünnepet is rendezünk, amelyre minden érdeklődő szeretettel várok, aki 4 óra magasságában átfárad hozzánk a főépületünkbe, a Liszt Ferenc utca 42-be, ahol Vizier Szilveszter akadémikus fog előadást tartani először az agy és a sakk fejlesztő hatásáról. Aki nem tudná, akadémikus úr agybiológus és egyben kiváló mesterszintű sakkozó. Majd mikor megold az előadás, akkor összeméri a tudomány az elejét a sporttal, mert Portis Lajossal fog váltani egy 50 perces partit, szintén a Liszt Ferenc 42-ben. A program nyitott, minden érdeklődőt és győri polgárt szeretettel látunk azon is. A további 2 órához mindenkinek jó szórakozást kívánok, és szeretném, hogyha önök is szeretettel fogadnánk tőlünk ezeket a programokat. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Jó szórakozást kívánok!